Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól és a mi Urunktól, az Úr Jézus Krisztustól. Ámen. Kedves egybegyűltek, hallgassátok meg Istenünk igét, úgy, amint az írva található a Máté evangéliumának 18. részéből, a 20. verséből eképpen. Mert ahol ketten vagy hárman összegyűlnek az én nevemben, ott vagyok közöttük. Jézus Krisztus mondja ezt ma nektek. Kedves emlékező család, kedves egybegyűltek, eljöttetek, hogy emlékezzetek. Eljöttetek, mert szerettetek volna valami maradandót, valami különlegeset, valami nem szokványosat állítani elhunyt szereteteknek. A hitvesnek, az anyának, a barátnak, annak az embernek, aki sok mindent, vagy inkább fogalmazzunk így, hogy a mindent jelentette számotokra. Szép ez a hely, és talán megszépíti a gyászt is. A forrás nem csak tiszta vizet hoz, hanem hozza a keserédes emlékeket, hozza elhunyt kedvesetek mosolyát, hangját, főztjének ízét, gesztusait, és még sok-sok minden, amit eszetekbe jut róla. Amikor majd elzarándokoltok ide, lesz, amikor hömpölygő és megállíthatatlan érzéseket hoz magával a víz, talán most is azokat hozza, de lesz, amikor csörgedező emlékeket, képeket, kedves cseppjeit az életének. És ez így van jól. De hogyan lehet ez a hely szent helyé a számotokra? Nem hiába vagyok most itt, mert volt valami belső késztetésetek arra, hogy ez a hely, ez legyen szent, ezt a helyet meg kell szentelni. Talán ismeritek azt a bibliai történetet, amikor Mózes megállt a csipkebokorú előtt, és Isten így szólt hozzá, hogy vedd le a sarudat, mert szent hely, ahol állsz. Szent hely, ahol állsz. A csipkebokor tette szenté, vagy Mózes tette szenté? Semmiképpen sem. A tűz szentelte meg, amelyben a csipkebokor égett, de nem égett el? Semmiképpen sem. A helyet Isten jelenléte szentelte meg. Ezt a helyet sem az én jelenlétem szenteli meg, hanem az Úr. Ez a hely is lehet szent. Akkor is, ha Isten megszenteli azt. Illetve csak akkor, ha Isten megszenteli azt. A szent szó azt jelenti, hogy Isten számára elkülönített. Ez a hely itt a pálos forrás környéke úgy lehet számotokra szent, ha azt Isten megszenteli, ha jelen lesz, ha szóltok hozzá. Ha miközben elhunyt kedvesetekre emlékeztek, és az együtt itt eltöltött percekre, akkor lehet, hogy jön majd egy pillanat, egy átsuhanó érzés, amikor megálltok, és azt mondjátok, hogy na jó, akkor most az emlékezésen kívül adjunk hálát a mindenhatónak ezért a sok jóért. Azért a sok jóért, amit elhunyt kedvesetek által őtőle kaptatok. Istennek adjunk hálát. Ha ez így lesz, és elhangzik ez a halk fohász, hogy köszönöm, akkor Isten ott jelent lesz. Az egy elkülönített pillanat lesz, és akkor ez a hely egy megszentelt hely, és térjel lehet abba a pillanatban. Azt mondja az Úr Jézus, és nem hiába ezt olvastam fel, ezt az igét, hogy ahol ketten vagy hárman összegyűlnek az én nevemben, az Úr Jézus nevében, ott vagyok közöttük. Kell ennél több, mint az Úr jelenléte. Ismerünk egy kedves Zsoltárt, a 42. Zsoltárt, ahol Kórah fiai azt mondják, hogy ahogyan a szarvas kívánkozik a folyóvízhez, úgy kívánkozik az én lelkem hozzád, Istenem. Isten után szomjazik lelkem az élő Isten után. Mikor mehetek el, hogy megjelenjek Isten előtt? Könnyen lett kenyerem, éjjel és nappal, mert egész nap azt mondogatják nekem, hol van a te Istened? Miért csüggedsz el, lelkem? Miért háborogsz bennem? Bízzál Istenben, mert még hálát adok neki az ő szabadításáért. Ez az a Zsoltár, amelyet úgy szoktunk énekelni, hogy mint a szép híves patakra a szarvas kívánkozik, lelkem úgy óhajt Uramra, és hozzáfohászkodik. Ebben a Zsoltárban aztán van minden. Van gyász is, sírás is, van zaklatott érzéseknek a hömpölygő folyama, és az is, hogy elmondják, hogy amikor megjelennek Isten előtt, az olyan, mintha egy forráshoz mennének, és tudják, hogy Isten meg fogja szabadítani őket. Én ezt
Ezt hirdetni jöttem most elétek, hogy Isten meg fog titeket szabadítani. Nem fog magatokra hagyni a gyászotokban. Nem kell egyedül ide zarándokolnotok, és nem kell a magány fájdalmát egyedül hordoznatok. Hívj segítségül engem a nyomorúság idején, én megszabadítalak, te pedig dicsőítesz engem. A hely azért lesz szent hely, mert Isten megszenteli azt valahányszor, itt segítségül hívjátok őt. De mi van akkor, amikor haza kell innen mennetek? A forrás nem vihetitek haza. Az emlékeitek, a gyász, a fájdalom viszont kísér benneteket. Ma egy forrást láttok, de Isten egy még nagyobb forrásra mutat. Az élő víznek a forrása ugyanis Jézus Krisztus. Volt valaki régen, aki szintén forrásvízre vágyott. És Jézus azt mondta neki, hogy aki ebből a vízből iszik, újra megszomjazik. De aki abból a vízből iszik, amelyet én adok neki, az nem szomjazik meg soha többé, mert a víz, amelyet én adok, örök életre szökkelő vízforrás lenne benne. Ez azt jelenti, hogy többet akar Jézus adni annál, mint amire vágytok. Vágytok egy szent zarándok helyre, vágytok lelketeknek megnyugvására. Isten hagyja, hogy szent legyen ez a hely, ahol őt segítségül hívjátok. De az Úr Jézus többet is ad ennél. Szent helyen kívül örök életet, ha ezt hittel őtől elfogadjátok. Örök élet vizéből isztok, amikor elfogadjátok, hogy Istennek fia a keresztfán értetek halt meg. Tudjátok, én is nagyon régen, évekkel ezelőtt Biatorbányon egy nagyon szép helyen jártam. Szent helynek is mondták, és nem értettem miért. És abban a pillanatban kezdett ez megvilágosodni előttem, amikor kinyitottam a szememet, és láttam, hogy süt a nap, és valahogy máshogy sütött mégis. És elfogadtam azt, hogy az, amit nekem mondanak, az az ígéret, amiről beszélnek, az tényleg igaz. Ekkor szent helyé lett valójában az a Biatorbányi domb. Ez az ajándék íme előttetek van, örök életetek van. Akkor valósággal az örök élet forrásából isztok, hogyha ezt elfogadjátok. Legyen így. Ha ez így lesz, akkor ennél nagyobb és szentségesebb forrásnál fogtok majd megállni. Ha az elhunyt kedvesetek hitte ezt, akkor ő vele együtt fogtok megállni. Egy olyan forrásnál, ahol már nem lesz gyász, nem lesz sírás, és nem kell emléktábla, mert a színről színre látás pillanata lesz. Színről színre fogjátok látni egymást és Istent. Erről a forrásról beszél a Jelenések könyve 22. részében elképpen az Úr. Azután megmutatta nekem az élet vizének folyóját, amely ragyogó, mint a kristály, és az Isten és a bárány trónjából ered. A város főútjának közepén, a folyó két ága között van az élet fája, amely 12-szer hoz termést, minden egyes hónapban megadja termését, és a falevelei a népek gyógyítására szolgálnak. És semmi nem lesz többé átok alatt a városban, hanem az Isten és a bárány trónja lesz benne. Szolgái imádják őt, és látni fogják az ő arcát, és az ő neve lesz a homlokukon. Éjszaka sem lesz többé, és nem lesz szükségük lámpásra, sem napvilágra, mert az Úristen fénylik fölöttük, és uralkodnak örökkön örökké. Ezt ígéri számotokra a mindenható. Az ő arcát, jelenlétét, a szent forrást, az életnek vizét. Kívánom, hogy tényleg többet kapjatok, mint amennyit vártok. Kívánom, hogy tudjátok ezt a hatalmas ígéretet elfogadni őtőle. Így legyen. Ámen. Imádkozzunk. Menj, édesatyánk, mint szarvas az élő víz forrására, úgy vágyakozik lelkünk utánad. Vágyakozik-e család szíve lelkének megnyugvására, melynek forrása te vagy, mindenható Isten. Eléd visszük ma a család fájdalmát, és nem csak azt, hanem a háláját is. Hálát adunk te néked, elhunyt Fekete Árpádné Gyöngyi asszonytestvérünk életéért, a szeretetért, amivel rajta keresztül szerettél bennünket, az ajándékokért, amelyen rajta keresztül elhalmoztál bennünket. Kérünk, Urunk, nyugtasd meg a családot, szabadítsd meg őket a fájdalomtól, kötözd be sebeiket, öleld őket át, szeresd őket önmagadhoz közel. Kérünk, szenteld meg ezt a helyet és pillanatot, ahol és amikor hozzád fordulnak hálával, bánattal, halk vagy ki nem mondott imádsággal. Szent Háromság, egy örök Isten, szentelj meg minket önmagaddal. Ámen. Fogadjátok az áldást.
Jézus Krisztus mondja, aki ebből a vízből iszik, újra megszomjazik, de aki abból a vízből iszik, amelyet én adok, az nem szomjazik meg soha többé, mert a víz, amelyet én adok, örök életre szökkelő vízforrás lesz benne. Ámen.